óriási értékesítési problémát jelent a magyar méhészek számára az Európai Unión kívüli harmadik országból származó, sokszor azonban kétes eredetű méz által okozott tisztességtelen piaci verseny az uniós piacon. A magyar méz 80%-át ugyanis ide exportálják. A jelölést a mézről szóló tanácsi irányelv szabályozza, eszerint a címkén jelezni kell azon származási országot, ahol a mézet begyűjtötték. A több országból származó mézkeverék esetében azonban nem kötelező a származási országok feltüntetése, elég azt jelölni, hogy EU-s vagy EU-n kívüli országból esetleg vegyesen származik. Ezt a jelölési módot az elmúlt évek tapasztalatai alapján a valós származási ország elfedése céljából alkalmazták. Hosszú évek után azonban a hazai csomagolóknak ezen változtatni kell. A hazai csomagolóknak innentől fel kell, hogy tüntessék százalékosan az, hogy hány százalék magyar, vagy éppen ukrán, vagy kínai, vagy román, vagy milyen mézet tartalmaz. Sajnos ez csak a hazai mézcsomagolókra vonatkozik, amit üvegezve hoznak az országunkba mézet. Azon ugyanúgy csak továbbra is az EU és EU-n kívüli mézek keveréke lesz feltüntetve, és mivel hogy sajnos Magyarországon a hazai termelésnek nagyon kis százalékát, 10%-a körül, hogyha értékesítjük, ami nekünk fontosabb lett volna, hogy az EU szinten sikerül ezt elérni, ugye ebbe is mennek a próbálkozások már lassan 4 éve, ez még egyenlőre nem sikerült elérnünk, de kis lépésekkel megpróbálunk előre jutni. Az új rendelkezések augusztus 11-én lépnek hatályba, ettől az időponttól számítva 6 hónapos átmeneti időszak kezdődik. Ez idő alatt azonban még forgalomba hozhatók, és a minőség megőrzési idejük lejártáig forgalomban tarthatók a korábbi szabályok szerint címkézett mézek. Ezt követően viszont minden hazai forgalomban lévő mézkeverékre a szigorúbb szabályok vonatkoznak. Szakértők szerint ez egy fontos mérföldkő a tudatos mézfogyasztás ösztönzésében. Ugye azért halljuk meg, látjuk, vannak nagyon sok vizsgálatok, hogy kimutatják, hogy Kínából nagyon nagy mennyiségű hamisított méz érkezik, akár hazánkba is. De az EU-ba mondhatjuk, hogy sokkal több. És nagyon fontos lenne az, hogy tudja a fogyasztó, hogy vagy rajta van az üvegen, most is jelen pillanatban is, hogy EU-n kívüli mézek keveréke. Hogy abban esetleg 90% EU-n kívüli méz van, vagyis mondhatjuk, hogy kínai méz, 10% esetleg magyar, vagy ha mézkeverékről beszélünk, akkor a fogyasztó ténylegesen vesz egy 100%-os magyar eredetű mézet, vagy kerülte bele esetleg olyan méz, aminél felmerül a gyanúja annak, hogy ez mézhamisítás. Az, hogy ez a jelölés módosítás valaha is EU szintű lesz-e, nem lehet tudni. Szakértők azt mondják, ha a fogyasztó valóban tudatos szeretne lenni és valódi mézet fogyasztana, jó, ha helyi termelőtől vásárol.